Gyerekek, most játszunk demokráciát. Itt vannak a szavazó cédulák, itt a boríték. Beigszeled, amelyik neked tetszik, utána összehajtod, tehát akire szavazni akar, így, aztán pedig a borítékot bedobod az urnába. Tessék. Úgy, most húzd le. Bravo. Én mindig megálmodok valamit. Például tudod, mennyire akartam masszírozni. Ezért aztán, amikor erre gondoltam, erős akarattal figyeltem a vágyaimra, például az álmaimra, arra, hogy milyen fontos lenne, hogy Peruba menjek. És ilyenkor mindig, képzel, megjelent egy indián fej, egy öreg ember feje. Borzasztó boldog voltam, mert összejött a pénz. És akkor végképp elhatároztam, hogy elmegyek oda. És képzeld el, mi történt. Még most is borsozik a hátam, libabőrös a kezem. Egyszer csak, mikor kiszálltam Peruban, ott volt az az indián, engem várt. Anyuka! Ha-hó, anyuka! Mit csinál itt, anyuka? Titkos szertartás. Perui, szent ember. Mama, ira, kocsa, Dame mucha protección, Ő meghalt? Ő alszik, pihen. Nézd meg, milyen gyönyörű. A bátorság csökkenése döbbenetes. A legdöbbenetesebb dolog a világban. Hiába nézzünk körül, a mai emberekből teljesen kiveszett a civil kurázs. És ez különösen megfigyelhető a kormányzó és az elitben, az értelmiségi elitben is. Ám hála Istennek, a bátorság terjedőben van, ugye? Igen.